Az építkezésben a Dunakömlödi Csárda utcában, illetve Paksan a Petőfi utcában folyik munka. A Dunakömlödi építkezés során téglatámfalat, illetve betontámfalakat épít a kivitelező, valamint egy lakóház megerősítése is része a projektnek. A temetői támfal szerkezetkész, a téglatámfal melletti támfal ugyancsak szerkezetkész, tehát be van betonozva, a másik kettő támfal le van alapozva, és egyetlen egy támfalunk van, aminek az alapozását a mai nap fogjuk kezdeni. Pakson a Petőfi utcában is zajlik a kivitelezés, bár ott eddig inkább föld alatti munkát végeztek. Az építkezés látványosabb része ezután következik. Lealapoztuk, megerősítettük, bebiztosítottuk azokat a pincéket, amik a beruházás része is. Ahhoz, hogy a kivitelezés zavartalanul folyjon, ezt meg kellett lépnünk. Tehát ezek elkészültek, a föld alól kijöttünk, és jönnek azok a részek, amik már látványosak. Az egyeztetések folyamatosak, az időjárás egyelőre igen kedvező az építkezéshez, a kivitelező tartani tudja a határidőt. A beruházás Európai Uniós támogatással valósul meg, az elnyert összeg a költségek 95%-át fedezi.